Elkezdődött a dohány betakarítása. A szántóföldi növénynek kedvezett az időjárás, ezért a gazdák idén kiemelkedő dohánytermésben bíznak. Lehetőség az időseknek. A közérdekű nyugdíjas szövetkezet a munkaerőpiacon még aktív idősek számára nyújt lehetőséget arra, hogy tagjai dolgozhassanak. Bővült az értéktár. A tiszabercelli szivattyútelep, a nagyecsedi magyar és cigány tánchagyományok, eredetvédett pálinkák és egy vadászati kiállítás is felkerült a listára. Elkezdődött a dohány betakarítása Kelet-Magyarországon. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A szántóföldi növénynek kedvezett az időjárás, ezért a gazdák idén kiemelkedő dohánytermésben bíznak. A Magyar Dohánytermelők Országos Szövetségének elnöke kérdésünkre elmondta, a termelői szerződésekben foglalt hektáronkénti 1,8 tonnás átlagtermést várhatóan meghaladja az idei terméshozam. Magyarországon ebben az évben 3386 hektárra kötöttek termelési szerződést a felvásárló társaságok a gazdálkodókkal, ami 20 hektárral haladja meg az előző évi termésértéket. 2300-2400 hektáron a Virginia, a többin pedig a bőrli dohányfajtát termesztik. A betakarítást egyes termelők már múlt héten elkezdték. A dohánylevelek törését a gazdák nagyobb része ezen a héten kezdte vagy kezdi el. Ez az év a vegetációban, a kiültetést követően időjárás szempontjából rendkívül kedvezett a dohánynak, hisz a dohánynak a víz és a nap az ültető eleme. Mind a kettőből volt rendesen részünk, és még azt is hozzá lehet tenni, hogy elsősorban a csapadék úgy megfelelő elosztásban volt jelen. Olyan jelentős kár, mint az elmúlt évben volt a jégverés, ahol mikrokörzetekben teljes egészében letarolta a dohányt, nem volt. Kisebb viharkárok, kisebb jégverések voltak, de ezek messze alulmúlják az elmúlt évit. Így minden okunk és reményünk megvan arra, hogy a 2017-es esztendei dohánytermés az kiemelkedő lesz a korábbi évek terméseiből, és a szerződésben lekötött 1,8 tonna per hektáros átlagtermés, ez valóságban felül lesz múlva a termelők részéről. Az Ófehértói Fehértó Szövetkezet már elkezdte a betakarítást a közel 100 hektár nagyságú dohányültetvényein. A betakarítás kezdete után két héttel indul a leszedett dohánylevelek kézi válogatása, ami szintén jelentős munkaerőt igényel majd. A szövetkezet vezetője szerint jónak mutatkozik a termés, annak ellenére, hogy mintegy 10%-át júliusban elverte a jég. Most indult igazán a dohánynak a nagy kézi munkaerő igénye. Ma kezdtük el a betakarítást, és közben egy másik nagy kézi munkaerőigényes feladatot is végzünk, ez pedig a tetejezés kacsolás. Az egy másik táblába végzik a kollégák, ilyenkor van a legnagyobb élő munkaerőigénye a dohánynak, amikor ezt kell végezni. Nem olyan sokára, a betakarítás kezdete után egy 10-2 héttel, meg még indul a leszállított dohánynak a kézi válogatása vagy manipulációja, hát az még egy plusz munkaerőt fog igényelni. A felvásárlást a Virginia esetében a szolnoki Doffer dohányfermentáló ZRT augusztusban, míg a nyíregyházi központú Universal Leaf Tobacco Magyarország ZRT szeptember 10-től kezdi el az átvételt a termelőktől. A felvásárlási ár 2016-hoz képest nem változott. A Doffer a tavalyi jégverés miatti gyengébb minőség okán alacsonyabb átvételi árral dolgozott, de az idei évre meghirdetett áremelés után már csak minimális különbségek lehet a felvásárlási árakban. Sorra alakulnak meg az első nyugdíjas szövetkezetek. A közérdekű nyugdíjas szövetkezet a munkaerőpiacon még aktív idősek számára nyújt lehetőséget arra, hogy tagjai dolgozhassanak. A szakemberek arra számítanak, hogy a kereskedelemben, a vendéglátásban és az egészségügyben is enyhülne a munkaerőhiány a nyugdíjas szövetkezetek működésével. A Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint mintegy 2,7 millióan részesülnek jelenleg nyugdíjban vagy valamilyen egyéb járandóságban. Közülük körülbelül 2 millióan úgynevezett saját jogú nyugdíjasok.
Az Országos Nyugdíjbiztosítási Főigazgatóság adatai szerint több mint 1,8 millióan kapnak 50 és 200 ezer forint közötti nyugdíjat. Ezt a keresetet egészíthetnék most ki a nyugdíjas szövetkezeteken keresztül azok a nyugdíjasok, akik még szeretnének dolgozni. A Melódiák Iskola Szövetkezet kapta meg a lehetőséget arra, hogy az első nyugdíjas szövetkezet megalapításában részt vegyen, hangzott el 35 perc című műsorunkban. Óriási ütemben fejlődik ugye a gazdaságunk, óriási ütemben nő a munkavállalók iránti igénye a cégeknek, és azt érzékeljük, azt látjuk, hogy egy olyan, ez is egy olyan lépés lehet, ami mindkét félnek jól jöhet a nyugdíjasnak, mert alacsonyak a nyugdíjak Magyarországon, és jól jöhet a cégeknek abból a szempontból, ugye, hogy olyan szakképzett, olyan tapasztalt, olyan motivált munkaerőt kaphat, amit én azt gondolom, hogy nagyon sokszor nyugodtan állíthatunk, hogy egy nyugdíjas önmagában hordoz másképp szocializálódik, mint adott esetben ugye a mai fiatalság. A megbízók részéről élénk az érdeklődés a nyugdíjas munkaerő iránt, mert a diákmunkások legfeljebb a szeptemberi iskolakezdésig tudnak munkát vállalni. Sőt, sok munkáltató megpróbálja visszahívni azokat a munkavállalókat, akik most öregségi nyugdíjban vannak, ha csak néhány órában is, de szeretnének dolgozni, pénzt keresni. Öregségi nyugdíjas kell, hogy legyen mindenképpen az illető, ez nagyon-nagyon fontos, semmilyen más státusz, tehát sem rokonsági nyugdíja és sem kedvezményes nyugdíjjal nem tud valaki munkát vállalni, csak az öregségi nyugdíjasok. Maga a feltétel a foglalkoztatásnak az végtelenül egyszerű, ebben a szövetkezetben tagsági viszonyt kell alapítson a nyugdíjas, és a foglalkoztatásnak igazából ez a legfőbb feltétele. Nyilván az, hogy tudja igazolni az, hogy a státusza az ennek megfelelő, és ezzel én azt gondolom, hogy ha egy orvosi vizsgálaton átesik, és azt is tudjuk, hogy ő alkalmas munkavégzésre, akkor már kész is arra, hogy a rendelkezésre álló munkalehetőségből válasszon. Alapvetően nagyon rugalmasan képzeljük ezt, ugyanolyan rugalmasan, mint amennyire a diákmunkát. A szakemberek arra számítanak, hogy a kereskedelemben, a vendéglátásban és az egészségügyben is enyhülne a munkaerőhiány a nyugdíjas szövetkezetek működésével. Útfelújítási munkálatokat végez a Magyar Közút ZRT Rakamaz és Nyírtelek között. Az érintett útszakaszon reggel 7 órától este 19 óráig forgalomkorlátozásra számíthatnak az autósok. A munkálatok előreláthatóan 2 hét múlva fejeződnek be. '92-re nőtt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értékek száma. A megyei értéktár bizottság legutóbbi ülésén a tiszabercelei szivattyútelep, a nagyecsedi magyar és cigány tánchagyományok, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei eredetvédett pálinkák helyi változatai, illetve Kisbé Zoltán állandó vadászati kiállítása is felkerült a listára. Utóbbi tárlat Európa szerte egyedinek számít. Megyénk legrégebbi gőzüzemű szivattyú telepe a tiszabercelei 1983-ban műemléki védettséget nyert, most pedig a megyei értéktárba is bekerült. Ennek felvételét a Feti Vízik igazgatója, Bodnár Gáspár terjesztette fel. De több érték is bekerült a megyei listára, közölte a bizottság alelnöke, a nagyecsedi magyar és cigány tánchagyományokat, illetve Kisbé Zoltán állandó vadászati kiállítását, mint kulturális értékeket választotta ki a bizottság. Agrár- és élelmiszergazdaság csoportban pedig az amúgy is kiemelkedő nemzeti értéket képviselő Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei eredetvédett pálinkák helyi változatai kerültek be. Ilyenek például a panyolai, a tuzséri vagy a tarpai italok. A bizottság úgy tervezte, hogy nyáron már talán kevesebb munkája lesz, de hál' Istennek az élet ezt felülírta, és alig pár hét után újra bizottsági ülést kellett tartanunk, aminek mi nagyon-nagyon örülünk, és ezen bizottsági ülésnek az eredménye pedig az lett, hogy újabb 4 értéket vettünk fel a megyei érték lajstromba, így 88-ról 92-re bővült már azon értékek száma, amelyek a megyei értéktárban szerepelnek. Kisbé Zoltán már 1978-tól hivatalos vadász. Kiállításán egy 100 000 képből álló bemutató kisfilmet is láthat a közönség. A tárlaton összesen 248 preparált állat látható. A vadászati kiállítással komoly nemzetközi tervei vannak Kisbé Zoltánnak.
Mivel hármas határnak a szögletébe vagyunk, mindig mondom, hogy nekünk tudni kell integrálni Felvidéket, Kárpátalját és talán még Erdélyt is. 1971-ben volt Magyarországon a vadászati világkiállítás, 2021-ben lesz az 50. évfordulóra az új vadászati világkiállítás, amire mi jó magunk is készülünk. Pontosan az elmúlt két hétben talán a miniszterelnök helyettes úr részéről, a Károlyi gróf úr részéről is megerősítést kapott, hogy Vásárosnamény egyik meghatározó helyszíne lesz a vidéki helyszíneknek a vadászati kiállítás. Vásárosnaményban települési értéktárat is létrehoztak még 2014-ben. Filip Sándor polgármester kiemelte, az önkormányzat, a vállalkozások és a civilek összefogásának köszönhető, hogy az értékeket méltó módon emeljék ki és gyűjtsék össze. Olyan értékek kerültek be ebbe az értéktárba, mint a Vitkai Platánsor, a Liszt-Ferenc vegyeskar, aztán a beregi keresztemes hímzés, a háziipari beregi keresztemes hímzés, ebben van egyfajta szakmai vita, de én nem folynék bele, ugyanakkor a Tomcsányi kastély és a Beregi múzeum. Az elmúlt évben 4 almafajtával gazdagodott ez a gyűjtemény. A tervek szerint még ebben az évben 3 további érték is felkerül a vásárosnaményi listára. Az ország 6 városába tervezett vándorkiállítás következő állomásaként Nyíregyházán lesz látható a Tündérkert ezüstje című 16-17. Századi erdélyi tallér gyűjtemény. A tárlatról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Bajnoki címet szerzett a Divízió 2-ben a Nyíregyháza Tigers. A fináléban a Tigrisek 7 pontos hátrányból fordítva, a negyedik negyedben 17 pontot szerezve, 17-7-re legyőzték a Szombathely Crushers csapatát. Célegyenesbe fordult az U18-as fiú kosárlabda válogatott felkészülése. A nyíregyházi Ferenci Tamás által irányított nemzeti együttes 14-es keretében ott van a Nyíregyháza Blue Sharks 2 játékosa, Mokánszki Máté és Farkas Dániel is. Az ország 6 városába tervezett vándorkiállítás következő állomásaként Nyíregyházán lesz látható a Tündérkert ezüstje című 16-17. Századi erdélyi tallér gyűjtemény. Ebből az alkalomból augusztus 26-án egy új időszaki tárlat nyílik meg a József András Múzeumban, amelyen a több mint 1,1 milliárd forint értékű gyűjtemény mellett erdélyi arany és ezüst pénzeket, valamint korabeli fegyvereket is bemutatnak. A 220 darabos 16-17. Századi erdélyi tallérokból és emlékérmekből álló gyűjteményt a Magyar Nemzeti Bank 2015 nyarán vásárolta meg Törő István tulajdonostól. A gyűjteményt a bank 5 éves letétbe a Magyar Nemzeti Múzeumnak adta át. Székesfehérvár után pedig már Nyíregyházán is láthatja a közönség a József András Múzeumban. Az intézmény vezetője csütörtöki sajtótájékoztatóján jelentette be a gyűjtemény érkezését, amelyet másik 2 kollekcióval kiegészítve Fejedelmeink mesés kincsei címen láthat majd a közönség. A kiállítás nem egy hagyományos numizmatikai kiállítás lenne. A Magyar Nemzeti Bank értéktárának programja keretében érkezik hozzánk ez a felbecsülhetetlen értékű anyag, mégpedig az erdélyi tallérok és az erdélyi dukátok érkeznek hozzánk. 220 darab erdélyi tallért szeretnénk bemutatni, 48 darab arany dukátot, és ehhez kapcsolódó a talléroknak a verőtöveit, 13 darab 17. századi verőtövet is bemutatunk, és 16.-17. századi fegyvereket is lehet majd itt látni. A tárlathoz interaktív múzeumpedagógiai programok is kapcsolódnak, amelyen János Zsigmondtól II. Rákóczi Ferencig lehet megismerkedni 21 erdélyi fejedelem történetével. A sajtótájékoztatón Szabó Sarolta, a Sóstói Múzeumfalu igazgatója beszámolt a július 30-ai rendkívüli gyermeknapról, amelyre egésznapos programokkal, többek közt kutyás bemutatóval, bábszínházi előadással, táncos komikus showval, koncertekkel és kézműves foglalkozásokkal várják a kicsiket.
Rendkívüli azért is, mert 14 év alatt egy jelképes összeggel 100 forintért lehet belépni a múzeum falu kapuján. Rendkívüli azért is, mert a gyerekek szemszögéből állítottuk össze ezeket a programokat, és a gyerekek számára kínálunk elsősorban olyan érdekes tevékenységeket, és mozgásos, interaktív dolgokat, programokat, amelyek az ő érdeklődésüket is fölkeltik. A Sóstói Múzeumfalu ezen a napon több meglepetéssel is készül, melyekről a www.múzeumfalu.hu oldalon tájékozódhatnak. Bajnoki címet szerzett a Divízió 2-ben a Nyíregyháza Tigers. A fináléban a Tigrisek 7 pontos hátrányból fordítva, a negyedik negyedben 17 pontot szerezve, 17-7-re legyőzték a Szombathely Crushers csapatát. A döntő legértékesebb játékosának a nyíregyházi Márton Tibort választották a szakemberek. Két veretlen együttes lépett pályára Tiszavasvári úton a Divízió 2-es bajnoki döntőben. Az első negyedben nem született pont, a második játékrészben viszont egy 7 pontos akcióval előnyt szerzett a Szombathely Crushers. Fordulás után ismét egy pont nélküli negyed következett, így a záró szakasznak vendégvezetésnél vágtak neki a csapatok. A Tigers egy 3 pontos rúgással szépített, és ez annyira felpörgette a házigazdát, hogy két touchdownnal és az azt követően értékesített rúgásokkal 17-7-re megfordította a mérkőzést, megszerezve a bajnoki címet. Vannak bennem hiányérzetek ilyen szempontból, mert a támadók teljesítményét illeti, mert nem csak rám, de a kilátogató több mint 700 nézőre is szerintem ráhozták a frászt, amikor még a negyedik negyedben az ellenfél vezetett. De ugyanakkor nagyon büszke is vagyok rájuk, mert azért 17-7-re megnyerni egy döntőt, az mindig nagyon jó érzés hazai pályán. Egyértelműen a védelem volt az, ami megadta nekünk a stabilitást, és az, hogy ők végig hittek bennünk. Tehát a mi védőink végig harcolták a négynegyedet úgy, hogy egy percet sem adták fel, és nem esett szét a csapat. Ez volt a különbség. Amikor ők megkapták tőlünk az első pontokat, Szombathelyek akkor picit összébestek, mi azt láttuk, és így továbbra is tudtunk dominálni védelemben, majd a támadóknak csak sikerült felnőni a feladathoz. A szezonnak ugyan vége, de három edző, Szépe József, Bora Tamás, Pápa Szabolcs és két játékos, Tóth Gábor, valamint Panykó Patrik az Egyesült Államokbeli Kentonba utazik, ahol egy 4 napos edzőtáborban vesznek részt. Maga, ugyebár a csapat kapott egy üzenetet ettől a Pro Football Hall of Fame Academy-től, hogy lehetőség így nyílt a csapatnak fiatal, 16 és 20 év között fiatal játékosokat nevezni, úgymond ebbe a táborba, és hát a csapat vezetősége kettőnket választott ki, mi csináltak is rólunk egy kis videót, hogy mérkőzéseken hogyan játszottunk, ezt beküldtük, és alkalmasnak találtak minket, és ezáltal meg is hívtak bennünket ebbe a táborba. A Tigers védelmét erősítő Panykó Patrik is nagy lehetőséget lát abban, hogy az amerikai futball őshazájában amerikai szakemberek előtt mutathatja meg tudását. Nagyon sokat szeretnék tanulni, megismerni közelebbről az amerikai focit, mint az őshazájában. A továbbiakat meglátjuk, hogy ösztöndi, de ezekre még nem fókuszálok, ott szeretném mindent kiadni magamból. A Nyíregyháza Tigers ősszel a junior bajnokságban szeretne minél jobban szerepelni. Emellett pedig elkezdődik a következő szezon csapatának építése, mivel a Tigrisek 2018-ban a legmagasabb osztályban, a Hungarian Football League-ben szerepelnek majd. Célegyenesbe fordult az U18-as fiú kosárlabda válogatott felkészülése. A nyíregyházi Ferenci Tamás által irányított nemzeti együttes 14-es keretében ott van a Nyíregyháza Blue Sharks két játékosa, Mokánszki Máté és Farkas Dániel is. A szakvezető a pénteki Anglia elleni utolsó edzőmeccs után jelöli ki a tallini B csoportos Európa-bajnokságra utazó 12 kosarast. A felkészülés 6. hetében jár a Székesfehérváron edzőtáborozó U18-as fiú kosárlabda válogatott. A két korábbi nyíregyházi edző, Ferenci Tamás és Horváth Imre mellett a szintén nyíregyházi Farkasinszki Gábor erőnléti edzőként tagja a szakmai stábnak. Induláskor a Kékcápák 3 játékosa, Mokánszki Máté, Farkas Dániel és Fazekas Csaba is bent volt az akkor 17 kosaras számláló keretben, utóbbi azonban betegsége miatt hamar elköszönt társaitól. A másik két játékosnak még esélye van arra, hogy bekerüljön a Tallinnba utazó csapatba.
Csabira mindenféleképpen mi meghatározó emberre számítottunk volna, hisz ő egy évvel fiatalabbként is benne volt a tavalyi A-csoportos főjutású hajszállal lemaradó csapatban. Tehát ő neki a kiesése az nagyérvágás. Mokánszki Máté és Farkas Dani jelen pillanatban mind a ketten benne vannak a 14-es keretben. Gondolkozunk azon, az egyikőjüknek nagy esélye van arra, hogy kiutazzon, de azért nem merünk kijelenteni még semmit. Vannak olyan tapasztalataink, hogy akár az utolsó edzéseken is történhetnek sérülések, illetve betegségek. Ezért is az utolsó pillanatig tartjuk a 14 főt, és az utolsó pillanatban a meccs után fogjuk kijelölni, hogy ki az a 12, aki Tallinnba jön velünk. A korosztály felső határánál egy évvel fiatalabb Mokánszki Máté elégedett a csapat és saját maga felkészülési meccseken nyújtott teljesítményével. A csapat teljesítménye az jó volt ahhoz képest, hogy kétszer vesztettünk, de szerintem csapatként tudtunk mozogni annak ellenére, hogy egy 5 hetünk volt, vagy 4 hetünk arra, hogy összeálljunk egy csapattá. Az egyéni teljesítmény az is helyek közel meg vagyok elégedve, de persze nyilván tudnék jobbat, de egy játékos se tud mindig hibátlanul játszani. Tavaly az A-csoportba jutást jelentő 3. helyről döntő meccsen 1 ponttal kapott ki Szlovákiától az U18-as magyar válogatott. A szövetségi edző reméli, hogy idén is a felsőházban lesznek érdekeltek az EB végjátékában. Isten igazából mi nem ismerjük az ellenfeleket. Az eddigiektől eltérően most nem 16 éves koruktól visszük tovább a csapatot, hanem Váradi Attilától kaptuk meg ezt a korosztályt. Amit tudni kell, hogy az 1999-ben született játékosok száma kevés Magyarországon, nem túl erős ez a korosztály, úgyhogy nálunk is nagyon sok egy évvel fiatalabb 2000-es található a 14-es keretben. Ez a korosztály 2 évvel ezelőtt U16-ban a 13. helyet szerezte meg, mindenféleképpen ezen szeretnénk javítani. A helyzetünk nem egyszerű, hisz az úgynevezett halálcsoportba kerültünk. Ebben a csoportban, ha első 2-3 fordulót jól veszük, esélyünk van arra, hogy 8 közé jussunk. Ha netalántán nem sikerülnek az első mérkőzéseink, akkor még az is benne van a keretben, hogy 17-24. Helyen játszunk. Mi abba bízunk, hogy az első verzió fog megvalósulni, és a 8 közé jutásért fogunk majd küzdeni. A jövő hét közepén kezdődő B-csoportos Európa-bajnokságon a magyarok a csoportmeccseken Horvátország, Fehér Oroszország, Grúzia, Bulgária és Izland ellen lépnek pályára. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Elkezdődött a dohány betakarítása Kelet-Magyarországon. A szántóföldi növénynek kedvezett az időjárás, ezért a termelők idén kiemelkedő dohánytermésben bíznak. A Magyar Dohánytermelők Országos Szövetségének elnöke kérdésünkre elmondta, a termelői szerződésekben foglalt hektáronkénti 1,8 tonnás átlagtermést várhatóan meghaladja az idei terméshozam. Sorra alakulnak meg az első nyugdíjas szövetkezetek. A közérdekű nyugdíjas szövetkezet a munkaerőpiacon még aktív idősek számára nyújt lehetőséget arra, hogy tagjai dolgozhassanak. A szakemberek arra számítanak, hogy a kereskedelemben, a vendéglátásban és az egészségügyben is enyhülne a munkaerőhiány a nyugdíjas szövetkezetek működésével. 92-re nőtt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értékek száma. A megyei értéktár bizottság legutóbbi ülésén a tiszabercelli szivattyútelep, a nagyecsedi magyar és cigány tánchagyományok, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei eredetvédett pálinkák helyi változatai, illetve Kisbé Zoltán állandó vadászati kiállítása is felkerült a listára. Utóbbi tárlat Európa szerte egyedinek számít. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták július 20-án csütörtökön. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is elérhetik honlapunkon. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, záporokkal. Alapvetően délies áramlással érkező meleg levegő alakítja időjárásunkat, de éjszaka gyenge hideg front érkezik, amely jelentősen legyengül felettünk. Az éjjel a gomoly felhők feloszlanak, hajnalban viszont nyugat felől felhősödés kezdődhet, csapadék nem valószínű. A déli szél helyenként megélénkül, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 18 fok körül alakul.
Holnap napközben átmenetileg megnövekszik a gomoly felhőzet, amelyekből főleg a déli óráktól várható záporok, zivatarok kialakulása. Heves zivatar sem kizárt. A délnyugati, majd a nyugatira forduló szél megélénkül, helyenként megerősödik. A zivatarok környezetében átmenetileg viharossá fokozódik. Délutánra 32 fokig emelkedik a hőmérséklet, meleg fronti hatás van térségünkben. A hétvégén tetőzik a hőség, emellett füllettebb idő lesz, záporok, zivatarok bárhol kialakulhatnak. Jelentős lehűlés kettől várható, viharos szél és záporos csapadék kíséretében, szerdára pedig már országszerte 30 fok alá csökkenhet a hőmérséklet. A jövő hét második felében azonban ismét melegedés kezdődhet.